Kaput, hogy nyissunk kaput! Egy hete készült el, és már is útra kelt Fanándor vadonatúj hajója, a Spirit of Hungary. Most még azonban nem vízen, hanem szárazföldön kell megtenni a Székesfehérvár és Triesz közötti nagyjából 500 kilométert. A 18 méter hosszú és több mint 5,5 méter széles hajót nem egyszerű feladat eljuttatni a trieszti kikötőbe. Az utazás két napot vesz igénybe. Igazából egy napi fuval két napra elhúzva, helyenként teljes útlezárással, pilot elől, pilot hátul, rendőr elől, rendőr hátul, szlovén határon várnak a szlovén rendőrök, pilotok, az olasz határon az olasz rendőrök, pilotok. Ez egy elég körülményes szállítmány, mert hát széles, hosszú, minden limiten túl vagyunk. A Trieste érkezéssel azonban újabb feladatok várnak Fanándorra és csapatára, egyebek mellett a tőkesúlyt fel kell szerelni a hajóra. Valamint több teszt is vár még majd a Spirit of Hungary-re, mielőtt útra kelne a június 1-én induló New York-Barcelona páros verseny rajtjára. A teszteket pedig a Nemzetközi Szövetség ellenőrei előtt kell végrehajtani. Jelenállás szerint 9-ére tervezem, és az ő jelenlétükbe kell vízbe tennem a hajót, mindjárt fel is borítjuk, és a borulás tesztet megcsináljuk, amikor az megvan, egy napon van rá, hogy árbócot állítsunk, és utána árbóccal meg kell dönteni a hajót 110 fokra, be az árbóc a víz alá, azt is megmérik, annak is teljesülnie kell, és amikor azon túl vagyunk, és minden egyéb apró felmérésen, akkor imok a hajó a hajó. A tesztek egyik legizgalmasabb része majd a borulás próba lesz. Ekkor egy daru segítségével fejreállítják a Spirit of Hungary-t, és Fanándornak egyedül kell azt majd visszafordítania. Beöltözök a túlélő ruhába, ki kell jönnöm a menekülő nyilláson, ott egy indián táncot lejtek a hajó alján, vissza kell menni a nyilláson, és nekem egyedül segítség nélkül föl kell állítanom a hajót. Ami így ilyen misztikusan hangzik, de nem egy misztérium. Annyi fog történni, hogy bent én meg átkapcsolok egy kapcsolót, megnyomok egy bypass gombot, és akkor elkezd a tőkesúly kibillenni, és amikor kibillen a stabilitási fokból, akkor egyszer csak föláll a hajó. A Spirit of Hungary tehát útnak indult a hétfő esti órákban. A tervek szerint szerda reggelre ér az olaszországi Triesz kikötőjébe.